Part, srácok, most partba fogunk menni, kiviszük az egész Minecraftos, Robloxos, ilyesmit. A videóban most Part 1. Most fura, hogy pont 1 van. Előtt születtünk, de nem baj. most szeretnék valamit. Ez egy jég. Azok, amúgy, ha leállna véletlenül ez a videó, akkor folytassuk tovább a part 2-ben. Igen. Erik, de te miért szeded a jeget? Azt mondta a gonosz Erik. Erik, ez még nem az. Úgy lesz egy sorozatunk. Ugye, Erik? Erik nem azon. Igen. Erik, te akarsz szedni fát? Én meg nem megyek bányászni. Akkor kinézi. Mit a kézzel? De hol most van? Hol vagy? Adom a baltát. Tessék. És kacok, amúgy ha már szerintem szeretnétek a mi videónkat, akkor majd lesz egy live is. Ugye már volt, csak senki se jött be. Egy ember. Pedig hozzá nagyon sok követ. Én itt leszem melletted. Erik, te már elkezdted a házat? Nem. Hát akkor itt van Erik. Itt. Gyere. Itt. Amúgy lesz jégből a házunk. Lesz jégből a házunk. Mi? Valahogy ussak ki. Szedek jeget, mert abból lesz a ház, jó? Mi? Nem, most fogom építeni. Erik, Dick, mennyire lent van a jég. Dick, nézd le. Dick. Nem igaz, van csalkányom. Nem, mert mind a kettőn itt ragadunk. Erik, ez nem fa. Mit? Erik! Akkor szedj. Most akartam, hogy egy lépcsőt csinálni. Gyere! Ha most csinálsz magadnak? Nem tudok. Tudom, Erika, mert neked jó. Neki most balta van, nekem meg csákány. És ha valahova akar menni, akkor velem kell, hogy menjen. Nem gyűsz? Kacok, amúgy nektek 10 per hanyas a mi videónk Erikkel. Neked 10 Mi? 10 van. A videónk? 10 per 10-es. 10 per 9-es a videóink? Hát nincs elég, de... Tudom, hogy meg azért csinálunk partokat, hogy legyen sok. Még mindenben van kapcsolva. Jó, Erik, én csinálom a házat, jó?
De gyere már jobb helyre. Erik. Gyere. Gyere a vízhez. Kiszedted ezt a nagy vizét? Ilyen izé lesz. És mi lesz? Kettő. Már. Mekkora legyen a házunk, nagy vagy kicsi? Nagy. Nem szeretett a gémerek hozni? Erik. Mindegy, hagyjuk. Amúgy várjál mindig. Na, Nem a végre, ha nagy leszünk. Várjál, ezt mi? nem a végre rosszul. De ha nagyok leszünk, azt fogjuk vinni, hogy ez gál. Tudod? Hát tudom. Ez gáz lesz. Erik! Amúgy ekkora ház elég? Ez nem a gál. Patrik. Én nem a vízbe vagyok. Én a jegem. Ekkora elég? Ekkora elég? Erik, hozol nekem jeget? Jeget? Adod. Kösz. Hát nem tudom. Nem még. Hú, szerintem az egész ház legyen jégből. Hozol még akkor? Vágol fát akkor? Jaj, de szép kacok. Ezt a látványt lássuk. De a jég. Mi? Amúgy igaz. Na akkor Erik, te vágja a fát, én meg csinálom a házat, jó? Nem kell, szedjétek fát. Még többet.
így nem akartam. Hát, akkor ezt hogy csináljuk? Ugye, Erika, addig te beszélgess a nézőkkel. Jó? Jaj! Nem mondtuk elején a videó elején. Nem mondtuk a videó elején. Nem baj. Most azok mi Vivi és Erik vagyunk. Nem elfelejtettük mondani. Jaja. Az igaz, mi? Igen. Leestem, túlélem, mert plusz szívem van. Igen, amúgy lehet Fred is. Az még amúgy nagyon-nagyon komoly, a Fred is. Hú, nem tudom. Hát amit... Mi? Bonnie.